Arra lennék kíváncsi, hogy mi volt az első élménye ezzel a filmmel, hogy hol látta, milyen reakciót váltott ki a közönségből? Először is köszönöm szépen a meghívást. Én elég régen láttam ezt a filmet, majdnem közvetlenül azután, hogy elkészült. Talán 91-től jártam én Amerikában egy doktori programra, a Rutgers Egyetemre, ami New Jersey-ben van, New Yorkhoz elég közel, és azt hiszem talán 92-ben volt ilyen egyetemi vetítés, és ennek a kontextusáról azt érdemes tudni, hogy ez az időszak az egyetemi világban, persze nem minden egyetemen egyformán, az ennek a ilyen elég radikális identitás politikának volt a csúcs időszaka, tulajdonképpen ilyen nagyon, talán már ilyen dogmatikus módon is, ez bizonyos egyetemeken iszonyú erősen volt reprezentálva, akkor indultak mindenféle programok, és a Rutgers az mondjuk így a kb. 20 perc választott el a Rutgerset a Princeton Egyetemtől, és ilyen szempontból két teljesen külön univerzum volt, tehát a Princeton az egy ilyen nagyon, nagyon elit, nagyon konzervatív, ilyen aranykalicka volt, és a Rutgers volt tulajdonképpen ennek az egész új ilyen egyetemi politikának, meg társadalompolitikának a fellegvára, ilyen újfajta történelemtanításra, többi. Tehát akkor jelentek, nagyon erős volt mindenféle ilyen feminista program, ilyen különböző kutatóközpontok voltak, meg ott indultak mindenféle ilyen queer studies, meg egyebek, tehát hogy ez körülbelül erről szólt, meg afroamerikai kutatások, tehát ez volt ott a kontextus, és rengeteg ilyen vetítés, meg filmklub volt. Tehát én tulajdonképpen ebben az egyetemi közegben láttam ezt valamilyen vetítésen, amit nem tudok igazán rekonstruálni, tehát inkább, tehát nem egy fesztivál közönség volt, nem is egy ilyen szubkulturális közönség, hanem inkább ez az egyetemi. És az első megtekintés óta változott-e valamiben a véleménye, vagy a hozzáállás, vagy a gondolata erről az egész filmről, vagy hogy alakult át ez az egész, mióta először lett, vagy akár most, miután újra nézte, mondom, hogy az ott történt valami változás? Hát két nagyon nagy változás is volt szerintem abban, hogy én ezt a filmet látom. Az egyik az, hogy amikor ezt először láttam, akkor hát szerintem nagyon sok ember, amikor ezt a filmet látja, akkor egy ilyen nagyon magával ragadó, intenzív, érdekes, sokszor ilyen megható, meg vicces, tehát hogy van egy ilyen nagyon erős ilyen érzelmi hatás, meg egyszerűen izgalmas, egy teljesen más világ. Tehát hogy az első megnézéskor alapvetően nagyon tetszett, a vicceket nagyon viccesnek találtam, tehát egy alapvetően egy ilyen nagyon pozitív élmény volt, és nem volt vele igazából különösebb fenntartásom, inkább azok közé, a dolgok közé tartozott, amikor Magyarországról megérkeztem tanulni, akkor rengeteg olyan dologgal találkoztam, ami föl sem erült itt az egyetemi tanulásban, tehát hogy az alapvetően nagyon pozitív dolog volt. És amikor később láttam, akkor már sokkal nyilvánvalóbb volt számomra, hogy ennek az egésznek az elkészítése, meg hogy milyen képet ad, hogy azért ez, tehát hogy ez, itt föl lehet tenni kérdéseket, vagy lehet ennek egy olyan fajta problematikus része, hogy aki ezt készíti, az mennyire áll kívül ezen a világon, hogyan használja őket föl, ők ebből milyen módon tudják befolyásolni azt a képet, ami róluk kialakul, stb. Tehát ez az egyik, ami valahogy egyre világosabb vált számomra, hogy én most is egyébként alapvetően szeretem ezt a filmet, de és nem értek egyet azokkal, akik egy bűnténynek tartják, hogy ez így elkészült, de azért ezeket most már sokkal jobban látom, és szerintem az, ami nekem most utólag már sokkal nyilvánvalóbb, tehát amikor 92-ben én ezt ott néztem, akkor azért majdnem kortárs volt ezzel az időszakkal, és hát egy kicsit korábban készültek maguk ezek a felvételek, de most visszatekintve, és főleg így, ahogy a vége a filmnek
a számomra most egy annyira erősen ilyen elégikus, ugye már akkor is az volt, de az nekem nem volt világos, de az, hogy, hogy ez az egész AIDS krízis az ezt a világot milyen mértékben radírozta ki és tette tönkre, tehát nem csak arról van szó, hogy ő belőlük többnyire nem lett az a híres táncos, mert az a kivétel, aki ki tudott törni ebből az egészből, de hogy ez az egész világ eltűnik, és ugye nagyon ilyen jópofán, ironikusan mondja ez a egyik főszereplő, aki ott végig sminkel a film közben, hogy hát hogy milyen izgalmas élete volt, de most már inkább a videó terepén aktív, tehát hogy ilyen életveszélyessé válik ez az egész szabadság, ami meghatározta szerintem ezt az egész szubkultúrát. És az akkor szerintem nem volt olyan világos, mint most visszatekintve. Pedig benne van a filmben, csak ahogy én azt nem láttam akkor annyira. Tanárnő említette az előbb, hogy egyre inkább körvonalazódik az, hogy ez a film mit is mutat be, vagy mit is jelent. Én arra lennék kíváncsi, hogy ön szerint ez mit jelent. Tehát a rendező szándéka az volt, hogy bemutassa ezt az egész szubkultúrát, és csupán ennyi, vagy ezzel valamiféle társadalmi üzenete is volt? Hát, most nem tudom, mit gondolt a szerző, ez mindig egy nehéz kérdés. Nyilván vannak ilyen nyilatkozatai. Szerintem az nyilvánvaló, hogy volt valamilyen társadalmi üzenete, vagy ha nem üzenete, akkor nem egyszerűen önmagában ezt egy ilyen érdekességként, egy egzotikus dologként akarta bemutatni, hanem úgy van megcsinálva a film, hogy az nyilvánvaló, hogy ezt az egész beöltözést, meg a bál, meg, tehát ez az egész, ami ugye így történik, azt egy sokkal általánosabb érvényű dologként mutatja be, ami a ilyen identitás, konstrukció, nemi szerepek, mindenféle ilyesmi, ami túlmutat mondjuk ezen a konkrét ilyen afroamerikai, latino, meleg szubkultúrán. Tehát az biztos, hogy ennek a bemutatása meg a hangsúlyozása az fontos volt, és ugye ő azt hiszem, hogy úgy gondolja, hogy ő egy, nem is ugyanúgy, de végül is egy valamennyire ilyen marginalizált pozícióból készíti ezt a filmet, tehát hogy valahol ő úgy gondolja, neki van valami közös platformja ezekkel az emberekkel, mert ő sem egy ilyen fehér férfi hollywoodi sztárrendező, de ugyanakkor az is nyilvánvaló, hogy ő azért ezekhez az emberekhez, meg az ő társadalmi helyzetükhöz, meg a lehetőségeikhez képest, akkor is, hogyha ő maga leszbikus, akkor is egy hihetetlenül privilegizált helyzetben van, és nem értem, hogy ő ment a Yale-re, vagy hova tanulni, és nem pedig a filmek a szereplői. Úgyhogy én azt gondolom, hogy alapvetően e körül forog, és van egy csomó olyan társadalmi kérdés, ami pedig fölmerül az emberben a film kapcsán, de nem feltétlenül a film akarja föltenni ezeket a kérdéseket. Tehát, hogy mondjuk ő mit csinál akkor, vagy milyen szolgálatot tesz ezeknek az embereknek, amikor ugye hírüket viszi a nagyvilágba, meg bemutatja őket, meg tudomást szerez róluk az a külvilág, aminek egyébként nincsen bejárása ebben, mert ugye ez egy ilyen hihetetlenül zárt közeg. Ugye említette a tanárnő, hogy Jenny Livingston alapvetően más kulturális háttérrel rendelkezik, és mit gondol, hogy mennyiben módosult volna a film, vagy milyen irányba, hogyha ezt egy drag szubkultúrából származó rendező készíti? Hát az attól függ, hogy ki az a rendező, aki azt csinálná. Tehát, hogy nyilván lehet ilyen nagyon
ilyen eszencialista módon, ilyen elvágólag azt mondani, hogy ez csak az értheti meg, meg csak az mutathatja meg autentikusan, aki részese ennek a körnek, meg aki átélte ezeket, stb. Tehát, hogy nyilván van ilyen pozíció. Egyébként akkor, amikor én amikor ebben az időszakban én ott kint tanultam, akkor ez egy nagyon gyakori dolog volt. Tehát, hogy iszonyú ilyen territoriális harcok folytak például ezekért az új tudományterületekért, és mondjuk elképzelhetetlen volt az, hogyha van egy álláspályázat valamilyen afroamerikai állásra, hogy arra akkor mondjuk egy ilyen viszonylag privilegizált hátterű fehér férfi oktatót vegyenek föl. Tehát, és olyan is hangzott bizonyos emberek részéről, hogy ugye ez nem nekik jár, meg mit tudnak ők arról, stb. Aztán ez azért nagyon sokat finomodott. Tehát nyilván ez azért ennyire nincs így, de hát más a viszonya hozzá. Tehát meg mást engedhet meg magának, meg más viszonyba tud kerülni ezekkel az emberekkel. Tehát hogy itt ugye rengeteg ilyen irónia, meg humor van. Tehát az egy klasszikus példája annak, hogy ki viccelhet valamivel, és ki nem. Tehát, hogy aki valami belülről, nagyon sok mindent megengedhet magának. Látszik, hogy ízekre szedik egymást. De hogy jön oda valaki kívülről, és az ilyeneket mond, az ugye nem lehet csinálni. Tehát ez az egyik része, hogy persze más, de azért én azt nem mondanám, hogy kívülről nem tud valaki egy olyan filmet csinálni, és belülről kell jönnie. És hát belülről is tud valaki egy nagyon rossz filmet csinálni, vagy belülről is tud valaki olyan filmet csinálni, ami tulajdonképpen legalább ennyire, vagy még jobban így áruba bocsátja ezt a dolgot, és valahogy nem hitelesen képviseli, tehát akár pont azért, mert ez egy kiugrási lehetőség valakinek. Tehát aki privilegizált, az esetleg nincs annyira rászorulva, hogy valami ilyesmit csináljon. Tehát szerintem ez egy nagyon bonyolult kérdés, és nincs rá egyszerű válasz, de az biztos, hogy a rendezőt sok olyan vád érte, de szerintem nem is azért, ahogy ábrázolja őket, tehát hogy ezt nagyon tárgyasítaná ezt az egészet, vagy hogy ilyen freakként mutatná meg őket. Tehát én azt gondolom, hogy sokkal inkább azzal kapcsolatban voltak a kritikák, hogy kihasználja azt a helyzetet, hogy ő az, aki ezt a filmet meg tudta csinálni. Tehát ez egy elméleti kérdés, hogy milyen lett volna, ha egyikük csinálja ezt a filmet. Ezt a filmet nem csinálhatta volna meg semmelyikük sem, mert nem kaptak volna egy fillért se. Tehát ők nem férnek hozzá azokhoz a rendszerekhez, amiben erre a pénzt osztják. Tehát ezt csak valaki olyan csinálhatja meg, aki megcsinálhatja, és az pont az, aki nem ők. Tehát mindenképpen egymásra rá vannak szorulva az egyik tárgy, tehát témaként, a másik meg valaki olyan, aki ezt meg tudja csinálni, mert tudja, hogy kell működtetni. Ez egy bonyolult dolog, hogy egy filmre annyi pénz, egy ilyen filmre elég pénzt szerezni. Úgyhogy nagyjából ennyit. Az előző kérdés egy kicsit átalakítva, hogy ha egy olyan ember tudta volna ezt a filmet csinálni, aki nem feltétlenül közülük való, de több azonosság van köztük, tehát mint társadalmi helyzetükből adódóan, vagy a családi helyzetükből adódóan, mert az egyértelműen egyik közülük való ember sem lett volna erre képes, mert se képzettségük se, mondtam, hogy egy hátterük nem volt meg, hanem akivel több, mivel tudott volna többet hozzátenni a mostanihoz, hogy talán ne lett volna ilyen támadható ez a film. Végül most közben rájöttem, hogy mi az, amit még akartam az előbb mondani, de közben elfelejtettem, hogy hát tulajdonképpen az igazi támadási felület az volt, hogy ennek a bevételéből, meg mindenféle, nem arról van szó, hogy mondjuk egy iszonyatosan gazdag lett ebből a rendező, de azért maradt további filmekre pénze, stb. Tehát ennek volt bevétel ennek a filmnek, meglepően sok. Tehát a kategóriájában egy hihetetlenül anyagilag is sikeres filmnek bizonyult ahhoz képest, amennyibe került, és ugye azért is került nagyon kevésbe, mert relatíve nagyon kevés pénzt kaptak a résztvevők, és pontosan azért kaptak nagyon kevés pénzt, mert nem rendelkeztek azzal a fajta társadalmi tőkével, ami ahhoz kell, hogy amikor aláírok egy szerződést, megnézem, hogy mi van beleírva, meg ha nem felel, tudom, hogy mennyit kell ezért kapni,
ha nem annyit kapok, azt azért nem csinálom meg, nem úgy érzem, hogy csak én kaphatok valamit a másiktól, és tulajdonképpen akár ingyen is jó. Tehát igazából ők utólag, amikor ez a film sikeres lett, utólag jöttek rá, ugye rengeteg ilyen történet van, amikor valakinek a zenét, amit ő mondjuk nem árucikknek tekint, azt valaki a világzenében nagy sikerre viszi, és hülyére keresi magát vele, és akkor derül ki az, hogy tulajdonképpen ez egy olyan érték, amit pénzre is le lehet fordítani, és az illető vagy nem úgy tekintett arra, ami az övé volt, hogy az egy árucikk, vagy nem tudta, hogy kell pénzre lefordítani, és hogy egy ilyen, tehát hogy mennyire érvényesül ez az egész fair trade szemlélet. Ugye ma ez már sokkal nagyobb elvárás, sok helyen azért lehet valamit többért eladni, mert jó lelkiismerettel lehet fogyasztani, mert oda van írva, hogy itt nem tudom, senki nem dolgozott sweatshopban 2 centért, hogy ezt a cipőt előállítsa. Tehát itt ez, egyszerűen ez a megosztás volt olyan iszonyú durván beállítva, tehát nyilván el lehetett volna ezt úgyis egy szimpatikusabb módon osztani, tehát hogy ne csak ez a, mit tudom én, híresség maradjon belőle. Tehát az, ugye az egyik jelenetben arról van szó, hogy ez a Pepper LaBeige mondja, hogy persze ez nagyon klassz, meg ő imádja azt, hogy fölismerik, meg híres, de hát, hogy azért mégis nehézkes úgy egy ilyen ház anyának lenni, hogy közben az anyukájával lakik, hogy tulajdonképpen lehet, hogy ő vehetett volna ebből egy lakást. Tehát, hogy inkább ez volt, amit etikátlannak tartottak, de azt hiszem, hogy a film nem feltétlenül, ha ettől eltekintünk, akkor nem feltétlenül rossz a film attól, hogy ez a rendezőnő csinálta meg. Tehát, hogy én nem feltétlenül magára a filmre nem feltétlenül vetíteném ezt vissza, hanem esetleg egy disznóság volt, hogy ezt így csinálta meg, de attól még nem biztos, hogy rossz a dokumentumfilm, mint dokumentumfilm. Az etikai oldal az egyik része, de más szempontból is érték kritikák a filmet, például Bell Hooks úgy fogalmazott, hogy a drag, és ahogy Jenny Livingston megjelenítette ezt az egész jelenséget, az nőgyűlöletből fakad. Tehát, hogy magán a drag bálon a nő parodizálása folyik. Erről mit gondol? Hát ez egy ilyen nagy elhúzódó vita, azt hiszem arról, aminek a drag talán egy nagyon, nagyon jellemző példája, de nem az egyetlen példája, hogy általában az a campnek nevezett jelenség, tehát hogy ahol ilyen irónia meg paródia van, hogy ott ezt hogyan kell értelmezni, hogy az a jó ezekben a ilyen parodisztikus gyakorlatokban, hogy olyan összetett a jelentésük, ez amikor viccesek, akkor attól viccesek, hogy nem annyira kimondott valami jelentés. És hogy ezt alapvetően úgy kell, tehát egyfajta ilyen szatírának kell érteni, ami tulajdonképpen lealacsonyítja a tárgyát, és tulajdonképpen megerősíti azt a hierarchiát, ami mondjuk a férfinő hierarchia, vagy pedig egy sokkal ilyen, akár ilyen szeretetteljesebb dolognak, vagy egy olyan játéknak lehet tekinteni, ami tényleg ilyen szubverzió és megváltoztatja ezt az egész rendszert. Ez nagyon nehéz eldönteni, és nagyon sok mindentől függ. Tehát itt megint visszajön nekem például az, hogy milyen a kontextus, ezt ki csinálja, milyen közegben. Tehát én szerintem nagyon nehéz mondjuk a dragre általában azt mondani, hogy az egy ilyen nőgyűlölő dolog, vagy éppen egy felszabadító dolog. Tehát itt szerintem az egyik érdekes dolog a filmben az a mód, ahogyan ezek a... Ugye a végén az egyik dolog, amit mond a Saint Dorian Carey-nek hívják, nem biztos ez, aki a sminkelő szereplő, azt hiszem, hogy ő mondja, hogy azért úgy hiányzik neki ez a,
amit azt mondja, hogy the street element, tehát hogy ez, ez az utcai olyan izgalmasabb része ennek a szubkultúrának, tehát hogy van egy ilyen folyamat, hogy ez az egész így kooptálódik, tehát hogy elkezd egy ilyen stílusként, divatként beépülni a Madonna műsorokba, meg a különböző talkshowba, és teljesen elveszti ezt a felforgató jellegét, hanem tulajdonképpen egy szín a palettán, ami ugyanolyan része ennek az egész ilyen szórakoztatóiparnak, mint ezer más dolog. És lehet, hogy tényleg ez a fajta ilyen felforgató jellege így megkopik, amikor ez egy ilyen, nem tudom, egy ilyen elég ismert ilyen jelenség, vagy repertoárja ennek a kulturális szénának. De én általában ezt azért egy ilyen nagyon merev, tehát ezt a bell hooks féle álláspontot, azt ugyanolyan kérdésesnek tartom, hogy mindenre ráhozva, mint mondjuk azt a konstruktivista ellenpárját, hogy itt szabadon az emberek így megkomponálják az identitásukat mindenféle ilyen meg egyéb szempontokból, amikor ugye ebbe a filmben is rengeteg olyan példa van, hogy az ilyen kőkemény keretek között, tehát így komponálgatja az identitását, és aztán amikor hazasétel, akkor megfojtják. Tehát hogy azért itt olyan nem olyan vidám ez a kép tulajdonképpen, akkor sem, hogyha úgy vesszük, hogy ezek ilyen választások, meg lehetőségek, amikből így válogatnak az emberek, és kialakítanak valamit. Tehát végülis ez a bell hooks, és a másik oldal meg a Judith Butlert kritizálták ezért, hogy túlságosan is ilyen szabad és pozitív az elgondolás, ami szerint így konstruálgatjuk ezeket a dolgokat. De valamilyen szinten egy réteg ezen belül szabadnak érzi magát, mert pont volt az a nő, aki mesélte, hogy megvolt a nem változtató műtét ott a strandon, és hogy a végén az volt, hogy ő szabadnak érzi magát, mint egy madár. Tehát, hogy vannak, akik így érzik, és ott van mellett a másik, aki a Pepper, aki meg azt nyilatkozta, hogy ő nem szeretne sohasem igazából nő lenni, mert hogy fél attól, hogy el kell köteleznie magát véglegesen, és ő nem mered egy nem változtató műtétet megcsinálni. Hogy ez mennyire jellemző ez a kétpólus gondolkodás, hogy nem akár az egész szubkultúrára? Hát szerintem itt kicsit két különböző dologról beszélünk. Tehát az egyik az, hogy valaki szabadnak érzi magát, meg ezt meg tudja csinálni. A másik pedig, hogy ennek a szabadságnak mik a feltételei, vagy hol húzódnak a határai, vagy meddig terjed. Tehát nem, szerintem nagyon érdekes, hogy a film tele van ezzel egy ilyen ideális világ, amire való vágyakozása, meg annak részben a megvalósításával ebben a zárt szférában. És hogy az hol úgy jelenik meg, mint egy ilyen álomvilág, egy fantázia, tehát amiben ezek között a zárt keretek között, zárt ajtók mögött, hát egyrészt meg lehet élni ezeket a különböző álmokat, meg fantáziákat, másrészt tulajdonképpen jóvá lehet tenni azt a rengeteg igazságtalanságot, ami történt emberekkel, nem is személyükben, hanem többen embercsoportokkal. Ugye az is elhangzik, hogy az egész afroamerikai kultúra az tulajdonképpen generációkra visszamenően a totális kisemmizettség tapasztalatából jön, tehát embereket megfogtak, mindent elvettek tőlünk, fölrakták őket hajókra, és akkor rabszolgák lettek egy vadidegen helyen, és ugye ebből, és ez nem volt olyan nagyon régen, tehát hogyha ez csak egy-két generáció távolságban van, tehát a rabszolga felszabadítás tehát az emberek így visszagondolnak a rokonságukba, akkor tehát
hogy valaki ismerheti, mint tudom én, dédnagymamáját, és a dédnagymamája az még vidáman élhetett ebben az időszakban. És hogy ebből valamit így korrigálni, vagy valamit helyre rakni, de hogy ez a valóságban is megtörténik-e, vagy pedig csak egy ilyen zárt világban. Persze ott is valóságosan megtörténik, csak hogy itt van-e bármi remény ugye, ebben a filmben arra, hogy hogy az egész társadalom, tehát amiben a külvilág is benne van, nem csak ezeknek a váloknak a világa, meg a szubkultúra, hogy az valamennyire így a javulás irányába azért úgy korrigálja magát, vagy pedig ez a fantázia, ugye nem véletlen, hogy a két ilyen fő dal, az egyik erről a real dologról szól, a másik meg ez az Over the Rainbow, tehát ugye, hogy van egy hely, és ott minden lehetséges, ami egyébként sehol. És ugye csomó minden a filmben, ami pont ennek a tapasztalatából jön, hogy itt ilyen kisemizett emberek, akiktől mindent elvettek, akinek nincsenek meg a lehetőségei, tehát ott van ez, amit úgy hívnak, hogy ez a Great White Privilege, és azok ott van a sokszobás lakás, meg tehát ezek a nem is az egyszerű középosztálybeli gazdagság, hanem ez a hipergazdagság, aminek a képei ott vannak a tévéműsorokban, és ott van az ember a reklámban, és ott van mindig mögötte az úszómedence, stb. Tehát, hogy ez sokkal messzebb van, és ugye erre vonatkozik egy csomó minden, ami tulajdonképpen arról szól, hogy akkor ők ebből akarnak egy kicsit visszavenni. Tehát amikor magyarázza, hogy mi ez a mopping, nem tudom, hogy ezt hogy fordították magyarra, és akkor hát a mopping, tulajdonképpen lopás. De ugye pont arról a különbségről van szó, hogy tehát, hogy a külvilág valamit úgy értelmez, hogy ez lopás, amikor ezt én nem ceilingnek hívom, hanem mopingnak, akkor én nekem olyan más viszonyom van ehhez. Tehát tulajdonképpen persze van, aki bemehet és megveheti azt a márkás ruhát, de én nem azok közé tartozom, és nekem miért nem lehet olyan. Tehát akkor mégis a draggel magát a vágyokat akarják reprezentálni, vagy pedig a reprezentáció által szeretnének közelebb kerülni a vágyukhoz. Nem tudom, hogy ez így mennyire érthető. Hát itt a bálokon ott én úgy látom, hogy erre válaszolni én nem tudok, tehát hogy most mire vágynak, meg mit csinálnak. A filmben tulajdonképpen az jön le, hogy vannak ezek a nagyon, nagyon extrém, ilyen eltúlzottan nőies jelmezek tulajdonképpen, amikre lehet ilyen negatív mondani, hogy a karikatúrái a nőiességnek, vagy valamilyen egész extrém formában ilyen eltúlzottan mutatják be. Ott biztos, hogy van egy olyan része a dolognak, tehát ott megint valahogy ez a bál, mint egy ilyen speciális kontextus, vagy azzal kapcsolódik nekem össze, tehát hogy ott valamire lehetőségük van, ami azért alapvetően a hétköznapi élet összes ilyen megnyomorítottsága, meg lehetőség hiánya, meg ilyesmihez képest egy ilyen ellenpólus, hogy ott ezek a dolgok lehetségesek, és hogy ott ez nem feltétlenül pénzkérdés. Tehát ez nagyon sokszor előkerül, hogy az, aki bemehet egy boltba és megvesz valami márkás cuccot, ahhoz igazából nem kell semmi, csak pénz. De akinek nincsen pénze, az is tud valami olyat csinálni, amit önmagában pénzzel nem lehet megvásárolni. Tehát az a stílus, meg ezek a mindenféle ugye pénzben nem kerülő ilyen verbális készségek. Tehát ez a reading például, meg a shade, amit magyaráznak. Tehát ugye a reading az ez egy ilyen nagyon kifejlesztett formája a cikizésnek, és akkor a shade az ennek egy ilyen
még sokkal ilyen áttételesebb, ironikusabb formája. Tehát, hogy ezek olyan kulturális készségek, amik egyébként iszonyúan kötődnek szerintem az amerikai fekete kultúrának a különböző ilyen verbális hagyománya. Tehát nem véletlen, hogy mondjuk Obama olyan beszédeket tud mondani, tehát hogy ott van egy olyan retorikai beszédkultúra, ami alapvetően egyházi kontextusból jön, és hogy ez is egy ilyen nem pénzért vehető dolog, tehát hogy ezekre mégiscsak lehetőségük van ott. Tehát ilyen szempontból nyilván egyfajta ilyen vágybeteljesítő, de ilyen szerep szempontjából, tehát én nem gondolom, hogy ők akkor, nem tudom, ezek akarnak lenni. Tehát, hogy ez egy bonyolult dolog, tehát ők azt pontosan tudják, hogy ők egy bálon vesznek részt, és ez egy verseny, és ők ezt csinálják. Tehát, hogy megkülönböztetik a hétköznapi énjüket, akik nem feltétlenül tagadnak meg. De ez valamire szolgál nyilván pszichológiailag, meg mindenféle szempontból. Tehát nem tudom, hogy mennyire válaszoltam a kérdésre, de én azt gondolom, hogy persze valamiféle vágyat reprezentál, hogy elismerésre tegyenek szert, hogy sikeresek legyenek, hogy azt az identitásukat megélhessék, amit a külvilágban nem élhetnek meg. Az is szerintem ide kapcsolódik, hogy azt mondja ez a Dorian nevű szereplő, hogy például neki mennyire nem voltak minták, amikor fiatal volt. Tehát ő egy ilyen veteránként mutatja be magát, aki egy másfajta világban élt, amihez képest nagyon sok minden. Máshogy van most, és sokkal keményebb, meg sokkal drog van, meg prostitúció, ilyesmi. Tehát veszélyesebben is élnek sokkal ezek a fiatalabbak, és akkor ugye nem említi annyira az AIDS, de hát az különösen. De ugye azt mondja, hogy neki mit jelentett az, amikor a Lena Horne-t meglátta. Tehát ugye ő volt az egyik ilyen nagyon jelentős afroamerikai hollywoodi sztár. Tehát hogy mennyire kevés ilyen volt. És akkor az még csak a Lena Horne volt, aki tulajdonképpen egy színésznő. Tehát olyat meg aztán nem látott akkor végképp, mint ő. Tehát ilyen szempontból nyilván ebben a világban lehetett nekik létrehozni egy ilyen alternatív valóságot, ahol ezt mind lehet, meg ahol az ő szabályaik érvényesek. Mm. Tehát ebből a szempontból inkább akkor, ha jól értem, a másodikra szavazok. A film egyik fő témája, aki a szereplők nagyon sokszor, sőt szinte csak a pénzt, a csillogást, a sikert említik, hogy ilyen jövőre vágynak. Az mennyire róható fel, ha egyáltalán felróható a rendezőnek, hogy a szereplők hétköznapi életéről sokat nem tudunk meg. Tehát csak a drag bálokon egy-két részletet megtudunk, de az, hogy ők hétköznapi során mit csinálnak, azt nem. Hát ezt úgy is föl lehet fogni, hogy a film az tulajdonképpen nem ezekről az emberekről portré, hanem erről a szubkultúráról egy portré, ezekről a bálokról egy portré, és hogy valami nagyon radikális módon az ő hétköznapi életük ennek a filmnek a szempontjából az ebben nem tartozik bele, sőt, ők maguk sem hozzák ezt be. Tehát ugye azért nagyon sokszor az ő átváltozásukat látjuk, de nem nagyon látjuk, tehát igazából talán a kivétel ez a két kisrác, akivel véget is ér a film, akiket így privátban látunk kint az utcán, de hogy mindenkit azért így a beöltözöttségnek valamilyen fokán látunk sokszor, és szerintem nem véletlen, hogy... Tehát ezt nem tudom, de egyáltalán nem biztos, hogy mondjuk ez a
a Pepperdine Bezos boldogan elvitte volna, hogy ismerkedjenek meg az ő anyukájával, megnézzék meg az ő otthoni szobáját. Tehát ugye az épp azt mondta, hogy az egész kultúra, amit a házak körül működik, tehát hogy vannak ezek a házak, meg vannak az anyák, meg a lányok, meg a nem tudom mi, hogy ezek, ugye ez már egy ilyen közhelye a meleg kultúrának, szubkultúrának, hogy ilyen alternatív család. Tehát ugye azért nagyon sok esetben a valódi család az vagy, nem tudom, kitaszítja, kitagadja az illetőt, vagy pedig nem igazán működik olyan családként, ami neki, nem tudom, támaszt jelent, vagy segítséget, tehát hogy kialakulnak ezek az alternatív ilyen családmodellek, és ez nagyon erősen, tehát erre iszonyú teher is került az AIDS krízis alatt. Tehát hogy gyakorlatilag ezek az emberek egymást segítették végig ezen az egész időszakon, tulajdonképpen nagyon erősen elszigetelve, meg stigmatizálva, meg részben még, tehát amikor orvosilag még nem is igazán tudták, hogy ezzel mit kell csinálni, tehát hogy ez egy nagyon fontos része volt abban az időben Amerikában, meg különösen. De mit akartam mondani? Még volt valami? Még egyszer megkérdeztem, volt a kérdés? Hogy fel lehet terülni ezt a rendezőnek, hogy a hétközben. Ja, igen, tehát hogy azt akartam még mondani, hogy ők létrehoznak egy ilyen másik közösséget itt, és egy csomó embernél én úgy láttam itt a filmben, hogy azért az eléggé el van választva attól a kényszerű háttértől, amiben ők egyébként azért kénytelenek pénzt keresni. Ugye ezt mondta az egyik szereplő, hát, hogy ahhoz, hogy valaki New Yorkban életben maradjon, azért valamilyen munkát kell vállalnia, stb. De hogy ez nem tudom, hogy ez mennyire csak a rendezőnek a hibája, hogy nem azt a másik filmet készítette el, ahol ez a kettősség, tehát ahol mind a kettő megjelenik, és hogy ezt feltétlenül valószínűleg akarták volna szereplők. Tehát lehet, hogy minket érdekel, de ők lehet, hogy egyáltalán nem lettek volna lelkesek, hogy azt bemutassák. Nem feltétlenül attól válik csillogóbbá mondjuk az, amikor ők csillognak, hogy látjuk, hogy egyébként. Úgy említi, tehát mondja az egyik, hogy aztán pont a Willy Ninja, aki az egyetlen igazi nagy sikersztori, tehát aki tényleg híres lett, gazdag lett, stb., hogy egyik nap még nem tudom, már nem emlékszem, hogy hol dolgozott, valami... Bioelemszerkereskedő. Igen, tehát ő ilyen biobolti eladó volt, és akkor a másik nap meg a nem tudom. Hát akkor még azt hiszem nem a Madonna táncosa volt, de nem sokkal később. Igen. Úgyhogy nem tudom, hát az egy tök másik film lett volna, az biztos, de ezt én így nem volnám föl neki, hogy azt nem csináltam én. Ugye a Vinicius példájából is, hogy sajnos mind a szereplőkről picit utána nézem, mert akkor látszik, meg tudja, hogy már egyik ő sem él. És, de hogy miben változott a megítélésének az egész szubkultúrának, így 2013-ra. Tehát, hogy történt valami pozitív vagy negatív változás, mint az egész megítéléssel kapcsolatban. Hát most ez attól függ, hogy mit nevezünk ennek a szubkultúrának. Tehát, hogy mire vonatkozik a kérdés. Tehát konkrétan ez a viszonylag szegény, ilyen afro-latino, New York-i szubkultúra, vagy a meleg, nem is nevezhetjük igazából ezek szubkultúrának már. Egész drag és szubkultúrára gondoltam. Hát ez egy annyira sokszínű valami, tehát hogy szerintem nem lehet attól eltekinteni, hogy Amerikában tehát hogy az egész meleg ügy az olyan gyorsan és az utóbbi néhány évben olyan radikálisan normalizálódott, tehát nagyon sok tekintetben kikerült a szubkultúra kategóriából,
amit sokan fájdalnak ilyen kulturális szempontból, tehát hogy azt mondják, hogy ilyen hétköznapi embernek lenni sokkal unalmasabb, mint szubkultúrának, nagyon sok minden az nem nincsen, ami tulajdonképpen abból táplálkozik, hogy ez valami nagyon más, tehát az egész camp, az egész drag széna, meg ilyesmi az ilyen szempontból ugye sokkal alternatívabb. Ugyanakkor nyilván most is van, de egész más a kontextusa, és egyébként nyilván tehát a társadalmi különbségek, meg a különböző ilyen etnikai csoportok közötti különbség az ma is nagyon nagyok. Tehát persze az egész az nagyon sokat változott, sokkal inkább egy ilyen kulturális színfolt tud lenni, mint valamilyen nagyon radikális ilyen rendszerkritika, vagy valami ilyesmi, de mondjuk ma is azért jó nagy különbségek vannak az afroamerikai, meg a fehér, vagy a latinó, tehát mindenféle hagyományok, vallása, többi azért az befolyásolja. De hát az alapvető nagyon nagy különbség az, hogy a konzervatív oldalon is tulajdonképpen nagyon erősen normalizálódott ez az egész, és így az elmúlt, nem tudom, 5-6 évben hirtelen ezrével kerültek elő a konzervatív családoknak a meleg gyerekei, meg tagjai, meg ilyesmi, és ez azért elég radikálisan átalakította ennek az egésznek a társadalmi megjelenését. Tehát, hogy szerintem ez egy hihetetlenül más kontextus, mint amikor azért ez egy elég kényszerűen zárt világ. De ezen belül a drag azért az most is így a széle. Tehát, hogy aki nem egy, nem tudom, egy konszolidált középosztálybeli meleg pár, aki gyakorlatilag ugyanazt az életet éli, és ezt Amerika elég sok államában megteheti, mint a hetero megfelelője, hanem mondjuk ennek a peremén van, és most nagyon sok szempontból szerintem ez a transgender, transsexual csoport az, ami ilyen szempontból egy sokkal sérülékenyebb, meg még mindig sokkal több ilyen el nem fogadott, tehát sokkal több olyan helyzetbe kerül, ami már a melegekre szerintem úgy általában kevésbé jellemző, mondjuk Amerikában. Tehát onnannak az a fajta veszélye, az valószínűleg most is megvan, és a megítélése az most sem olyan annyira milyen normalizálódott, mint mondjuk egy. De ez már majdnem annak a kérdése, hogy ki az, aki egy ilyen hétköznapi polgári életet él. Csak az a nagy különbség, hogy egy átlagos meleg az egy teljesen hétköznapi polgári életet élhet. Nagyon sok olyan csoport van, ahol ez korábban nem volt így. Magyarországon milyen a dragnek az a társadalmi megjelenése? Mennyiben tér el az amerikaitól? Hát ennek nem mondhatnám, hogy szakértője vagyok, de szerintem egy ilyen, hát egyrészt egy ilyen sokkal kisebb széna, sokkal kevesebb ember, meg ilyesmi. És hát nem tudom, szóval sokkal kevésbé látható, tehát hogy alapvetően az jellemzi, mint egy csomó ilyesmit, hogy sok szempontból, hát most ezt, hogy fejlődésnek, meg lemaradásnak tekintjük, mert ez nyilván meggyőződés, meg ízlés dolga, de hogy ha csak mondjuk a változásokat nézzük, akkor ilyen szempontból azért egy ilyen nagyon jelentős elmaradás van szerintem, és ez szerintem ez az elmaradás, ez alapvetően, tehát úgy valamennyire megvolt, és ilyen folyamatosan csökkent, és tulajdonképpen az elmúlt években szerintem az egész meleg ügy, meg mindenféle ilyesmitől független politikai okokból nagyon erősen polarizálódott, és ez erősen visszavetette ennek a
az elfogadottságát, tehát hogy ilyen szempontból a magyar társadalomnak a tolerancia mutatói azok mondjuk 10 évvel ezelőtt ezerszer jobbak voltak, és ennek szerintem nem sok köze van a úgy általában a nem tudom, a nemi szerepekhez, vagy a meleg közösséghez, nem tudom, transvestita szubkultúrához, vagy szórakoztatóiparhoz, vagy ilyesmihez, hanem ez inkább csak egy ilyen ilyen mellesleg áldozat, ahol esett mindenféle más nagyobb ilyen politikai folyamatoknak. A média ebben mennyit segíthet? Ugye az utóbbi években azért Magyarországon is tudunk pár példát, ha mondjuk Terry Blanket említjük, hogy a média is bemutatja a transvestita előadó művészeket, és hát Budapesten is vannak olyan helyek, ahol ők rendszeresen fellépnek, és erről ezek egyre nagyobb nyilvánosságot kapnak. Tehát a média szerepe ebben mennyire lehet fontos? Hát ez megint egy iszonyatosan bonyolult kérdés szerintem, de nem lehet igazán jól meg röviden válaszolni, mert egyrészt ugye a médiának van felelőssége, meg van szerepe abból a szempontból, ugye amit elmond ez a szereplő, hogy ő ugye nem látott senkit, aki neki valamilyen szempontból mintát adott volna, és hogy amikor ő látta a Lina Hornt, stb. Tehát, hogy ez nyilván nagyon sokat számít, hogy a médiában bármilyen módon valaki látja-e reprezentálva magát, és ez nyilván mindenféle csoportra, meg kisebbségre is igaz, illetve hogyha látja, akkor hogyan látja, hogy abba felismerje magát, vagy az úgy van kiválogatva, hogy tulajdonképpen nem tud vele azonosulni. Tehát ez az egyik része, ami, tehát nyilván nagyon fontos lenne, hogy különböző csoportok megjelenhessenek, és ne ilyen nagyon extrém, tehát hogy mondjuk ne a nem tudom, a talk show-k ilyen freak kategóriájába, hanem tehát ugye addig nagyon hosszú út vezetett az amerikai televíziózásban is, hogy egy tévésorozat szereplője az teljesen mellékesen legyen meleg, mondjuk. Tehát, hogy ez úgy kiderül, de ennek semmi jelentősége nincsen a történet szempontjából. Tehát ez egy iszonyatosan hosszú út volt onnan, hogy amikor valamilyen műsornak a szereplője coming out-olt, akkor arra ilyen hatalmas partik szerveződtek, és akkor ez egy iszonyatosan nagy esemény volt. Ez most nem egy esemény. Tehát ez biztos, hogy fontos, meg az, hogy mennyire van tabloidizálva ez a reprezentáció. De ezzel kapcsolatban elég ismert a meleg felvonulások kapcsán, hogy magában a meleg közösségben is megoszlanak a vélemények, hogy ez mennyire reprezentatív, amikor ez a legszínesebb, meg extravagánsabb része a ennek a közösségnek, ami a média figyelmét elsősorban megragadja, és azon belül is minél inkább ilyen tabloid szenzáció témák. Tehát ugye a Terry Black nem úgy került be a médiába, hogy van itt ez a művész, és szerepeljen a, nem tudom, Szeszélyes évszakok című magazin műsorban, hanem valami botrány kapcsán került be. Tehát ennek szerintem itt nagyon egyrészt nagyon az elején, ha nagyon optimista akarok lenni, akkor nagyon az elején van a média, másrészt pedig nagyon erősen el van tolódva ebbe az ilyen tabloid szenzáció szélsőségbe, tehát az nyilván nem ideális. Abszolút. Igazából nem kell ez a mikrofon, miért beszélsz? Akkor én gyorsan kérdezem. Én elmesélném a kedvenc jelenetemet, vagy fix felidézném a kedvenc jelenetemet, amikor a
az a fehérnő ott a divat bemutató a lányokat mustrálta, meg beszélt róluk, és ugye van egy nagyon érdekes megjegyzés, ami egyáltalán nem érdekes, tehát arról szól, hogy a lányok mindig ugyanolyanok és csodálatosak és szépek. Tehát van benne egy ilyen ahistorikus szemlélet, hogy a lányok mindig ugyanolyanok és szépek, és éppen elmenőben látjuk a főhősünket, aki oda bement érdeklődni. Szóval ez szerintem a világ legszebb jelenete. Tehát, hogy összevág egy képben, tulajdonképpen egy belső montázsról van dolgunk, megmutat egy fehér nőt, aki tulajdonképpen mindig is diktálta a látásnak a szabályait, mindig is, hát úgy érte, hogy amikor ő benne volt ebben az iparban, vagy amióta, diktálta a látás szabályait, hogy hogy kell nézni egy lányt. És ott megy egy lány, aki meg nem is a lány, és hogy ez a kettő ember egy képben, szóval ennek a filmnek ez a jelenete szerintem brilliáns, és azt gondolom, hogy ebből a szempontból nézve például a Butlernek az a megfogalmazás, hogy ugye ő nem kritizálja a filmet, de úgy felemlegeti, hogy mit kritizáltam a filmen, hogy az láthatatlan a kamera. Tehát, hogy mint egy isteni jelölő, vagy nem tudom micsoda, mint egy fallosz mondja ennek a mintájára, hogy azt nevezik a pszichoanalízisben, tehát egy láthatatlan, központi valami működik és szervezi maga körül az eseményeket. Hogy azon gondolkodtam, hogy az lehet, hogy így van, mert esetleg ezzel amúgy sem értek egyet, mert a kamerának van egy speciális mozgása, ami nem láthatatlan, hanem nagyon felveszült a ritmust a mozgása. De ha innen nézzük, akkor például az a törekvése, hogy például a fehér divatdiktáló mainstreamet mindig egy képen szerepeltesse, hogy igyekezzen a kettő között átjárást biztosítani ezzel a szubkultúrával, ez például szerintem egy szubverzív, nem tudom, működésmódja ennek a filmnek, és ilyen szempontból itt például kifejezetten a genderkritikai kánon részeként tartanám számon, és tök véletlenül vettem észre a végén, amikor így köszönetet mondanak, hogy a Faye Ginsburg is ott van, aki tulajdonképpen így már 70-es évek óta a média antropológiának egy ilyen jeles képviselője, aki a shooting back meg a terminóság kitalálta. Tehát, hogy az úgynevezett visszalövés, hogy ne engedj, vagy ne tegyük lehetővé, hogy csak mi filmezzünk, tehát mint egy magunkat tiltsuk meg, mint többségiek a filmezéstől, és adjuk oda a kamerát azoknak, akik magukról szeretnének inkább képet készíteni. Tehát nem mi legyünk azok, akik mint egy ilyen, értitek, egy ilyen hierarchikus rendszerben filmeket gyártunk másokról, hanem segítsük hozzá őket, hogy ők magukról filmek. És hogy bár lehet, hogy itt nem látunk kamerát ezeknek az embereknek a kezében, ilyen szempontból egy elsődleges olvasatban itt tényleg meg vannak fosztva az önkép gyártásától. De azt gondolom, hogy amikor így tükörként használják a kamerát, és viszonyulnak a kamerához, és együtt mozognak a kamerával, akkor kifejezetten felmerült benne, hogy itt nem arról van szó, hogy a rendezőnő Jenny Livingston használná őket a saját céljaira, történjen utána bármi ebben az egész történetben, hanem ők is használták a kamerát, és éltek ezzel a lehetőséggel. Ilyen szempontból szerintem a filmben, legalábbis egy szoros olvasatban végigmegy az ember, akkor kitapintható egy érzékenység, kifejezetten egy shooting back. Tehát nekem ez a film olyan, mintha akár készítette volna egy közülülepő ember is, és tök mindegy, hogy aktuálisan és valósan kikészítette. Én is azt mondtam, hogy szerintem magát a filmet nézzük, akkor számomra a filmen olyan nagyon nem hagy nyomot ez a vád, hogy ezt valaki más készítette, tehát hogy ebből a szempontból én nem érzem igazán problematikusnak, hanem az tényleg már az, ami utána történik, meg az egésznek a kerete, meg ilyesmi, hogyha utána megyünk, hogy ezzel mi van, akkor látjuk ezért a problémákat. Még visszatérve erre a ilyen szubverzióra, tehát hogy szerintem amiről egy picit, amiről nem beszéltünk, és amit én tulajdonképpen szubverzívebbnek érzek sokkal, mint ezt a dragnek, ezt a high draget, ami ugye ez a nagyon látványos ilyen show elem. Ez az egész realness category, tehát hogy az a versenyszám, hogy a hétköznapiságnak ez a teljesen hiteles eljátszása, mert az sokkal mélyebben rántja le a leplet erről az egészről, mint az, hogy valaki beöltözik divának, és mondjuk ő nem is nő, meg nem is diva, és akkor most felvette ezt a szerepet. Tehát az, amikor
amikor az a versenynek a tárgya, hogy ki tud egy, nem tudom, egyetemistának kinézni, aki olvassa a könyvét, az egy sokkal szuperzívebb dolog. Bár ugye látszólag az a norma, de pont ez ugye az teljesen dekonstruálja. Tehát szerintem ez például ilyen genderkritika szempontból a sokkal szellemesebb is, meg sokkal erősebb is az én szememben, mint ez a high drag, ami ugye ez a leglátványosabb része. Amúgy a filmben használtad, kapta a kamerát a szereplők is, mert nagyon sok rész, ami a bolban játszódik, azok archív felvételek, tehát nem feltétlenül volt ott az egész stáb, hanem azokat nagyon sokat így kaptak utólag, és úgy használták fel őket. Tehát a Livingston kérte őket, hogy csináljanak filmet? Hát lehet, hogy nem kérte, hanem hogy amúgy is felvették maguknak ezeket az egészeket, mert azok archív felvételek. Archívnak nevezett az amatőr jelenesetben, tehát amit az amatőrnek milyen hát, hogy nem a Livingstonék voltak ott a teljes stábban, hanem tőlük teljesen függetlenül maguknak a saját szórakoztásukra rögzítették azokat a egy-két felvételt. Nektek nincs kérdésetek? Akkor te meg van. Jó akarok talakulni, de hogy Kati, neked van kedvenc jelenetet egyébként? Vagy így nem gondolkodtál ezen? Hát én nem szoktam tudni kedvenc könyvet, kedvenc filmet, kedvenc jelenetet választani. Nekem most azért volt kedvenc, mert ez jutott először eszembe, de egyetértek, hogy ez hát az biztos például, hogy az a jelenet, amikor nem emlékszem, hogy hívják azt a szereplőt, aki például ezt a mocking dolgot magyarázza, arra így, hát most ki sem merem számolni, ez hány éve volt, amikor először láttam ezt a filmet, de hogy arra ma is nagyon élesen emlékszem. Tehát nekem tulajdonképpen például ezek az ilyen finomabb, ilyen ironikus, ilyen önironikus, parodisztikus részek, ezek maradtak meg a legjobban, voltak a legerősebbek, nem tudom, ez lehet, hogy csak így az én alkatom miatt van, tehát hogy azok, vagy azok miatt szeretem igazán a filmet, de nem tudom, hát nagyon sok ilyen finomság van benne, tehát nekem nem ilyen komplett jelenetek vannak meg, hanem tényleg így az interjú, tehát én azért érzem egy picit igazságtalannak a Jenny Livingstonnak a szidalmazását, már teljesen értem, hogy miért, mert azért rengeteg finomság van az interjúban, tehát ugye azok a kis részletek, a gesztusok, azokban azért rengeteg minden van, tehát ugye attól ez egy azért végül is egy elég mély film lesz szerintem, ilyen nagyon sok réteget megmutat ebből a világból, meg ezeknek a, tehát hiába nem látjuk ezeknek az embereknek a hétköznapi életét, valahogy a személy, tehát akik a főszereplők, azoknak a személyiségéből azért rengeteg minden, meg a történetéből rengeteg minden feltárul. Tehát én nekem ezek a kis mozzanatok azok, amiket nagyon szerettem benne, és ahogy így lavíroznak, ilyen iszonyú ambivalencia van azért azzal kapcsolatban, hogy most akkor ők sikeresek lettek, vagy tönkre nem vitték semmire, ők valakik, vagy senkik. És ennek az összetettsége az olyan sokszor benne van, tehát amikor így visszatekint az életére, főleg ez a néhány ilyen anya figura, hogy én ezeket szerettem benne igazán, nem ilyen komplett jeleneteket, azt hiszem. Ezen a filmen egyébként szerinted lehet tanítani mondjuk, hogyha az ember be akarná azt mutatni, hogy emberek hogyan adják elő magukat a mindennapok során, még azok is, akik straightnek, heterónak gondolják magukat,
és hogy volt-e már ilyen szempontból tapasztalatod a tanítással, hogy nehéz volt elmagyarázni a teatralitásnak a működésmódját, meg ez egyik fel a kérdésnek, a másik az, hogy ezt a filmet lehet-e használni, hogy az ember bemutassa, mert elméletileg ennek a filmnek lenne egy olyan célja, hogyha mondjuk modell, úgy tekintenék rá, mint ami modell mutat mindenkinek, aki viseli magát így vagy úgy, hogy eltanuljuk belőle, hogy tulajdonképpen mi is ilyen színházias módon gesztikulálunk, meg ilyesmi. Szóval hogy ez a film alkalmas lehet ilyesmire egyébként? Vagy túl provokatív ahhoz, hogy ezt így megbeszélje az ember mondjuk egy tanórán? És ugyanez vonatkozik egyébként a passingre is, bocsánat, tehát hogy van a performativitás, a színháziasság az egyik oldalon, a másik oldalon meg amit úgy szoktak egyébként fordítani, hogy de hallottam ilyen fordítást, hogy fajelhagyás, amikor egy fekete bőrű ember tette ki magát fehérnek azért, mert tulajdonképpen a társadalomban így tehet szert előnyökre, és hogy fajelhagyást ki lehet szélesíteni, és azt lehet mondani, hogy bármiféle, hogy a Horváth Kata egy cikkében mondta, hogy ilyen átkerés, tehát eltitkolni valamit, amit nem szeretek, hogy ott magam mögött akarok hagyni, és előre akarok egy másik helyzetbe jutni. Szóval ez a performativitás, meg a passing, hogy ezek így itt, ahogy megjelennek, ez hogyan alkalmazható, hogy az ember tanít. Hát az egyik kérdés, hogy lehet ezt erre használni? Hát egyrészt nyilván lehet erre használni, mert hogy ordít, hogy erről szól, és rengeteg olyan része van, amin ezt meg lehet mutatni, de hogy olyan szempontból alkalmas-e, hogy ezt az egészet, nem tudom, ilyen átélhetővé teszi, meg közel hozza, vagy túl provokatív, és inkább nem tudom, zavart, vagy elutasítást, vagy ilyesmit vált ki. Hát az nyilván attól függ, hogy kiknek mutatja az ember, vagy mire számítanak, vagy tehát nem tudom, egy általában megítélni. Tehát hogyha egy olyan közönség van, akik valamennyire nyitottak, vagy akár így, nem tudom, az érdekesség értékén fogva megnézik, akkor nyilván rengeteg minden van benne, amit erre lehet használni. És pont emiatt a realness category miatt szerintem nagyon egyértelműen lehet a láthatatlan szerepek, tehát hogy a normatív szerepek ugye azon még láthatatlanok, azok nincsenek jelölve, tehát hogy az alap, hogy valaki férfi, és akkor az külön meg lehet említeni, hogy nem az, és így tovább. Tehát hogy ez így működik, és hogy itt ezek a láthatatlan szerepek válnak ilyen különös módon láthatóvá, amikor ezeket eljátszák egy ilyen szerepjáték kontextusban. Tehát ilyen szempontból jó. A passing az én nagyon... Én nem sikerült fordításnak gondolom ezt a faj elhagyás. Egyrészt, mert nagyon erősen erre a fajra redukálja, holott a passing az egy sokkal általánosabb dolog, és semmiféle elhagyás nincs benne. Tehát az angol fogalom az alapvetően a belesimulásról szól. Tehát arról szól, hogy azt a látszatot tudom kelteni, azt a benyomást keltem, úgy látnak engem, aminek szeretném. Tehát nem azon van a hangsúly szerintem az angol fogalomban, mert nyelvileg sem, hogy én kilépek a sajátomból. Nem biztos, hogy kilépek. Én lehet, hogy közben pontosan tudom, hogy én nem tudom, fekete vagyok, meleg vagyok, ez vagyok, az vagyok, de úgy jelenek meg tehát azon a felületen, ahol én látható vagyok, hogy ezt nem látja senki. Attól én még tudhatom, és nem is biztos, hogy azt gondolom, hogy én nem vagyok az, de mondjuk hagyom, hogy ez megtörténjen, tehát nem hozom a másiknak a tudomására. Tehát nyilván az is lehet, hogy az a szándékom feltétlenül, hogy amennyire lehet láthatatlan maradjak abban a bizonyos identitás szeletemben. Tehát például mondjuk megjelenek, mint nő, de mondjuk van, nem
nem tudom, mondjuk nem jelenítem meg egy adott kontextusban, hogy mondjuk zsidó származású vagyok, vagy valami, akkor ugye ez azt jelenti, hogy egy bizonyos szempontból valami nem látható, illetve azt a benyomást keltem, akár ezzel a szándékkal, akár más szándékkal, hogy valamilyen általános várakozás szerinti olyan általános valami vagyok, akkor amit ezeket, nem jelölöm. Ezeket te nem is tartod ilyen pessimnek, mert hogy ők elég nagy aktivitást fejtenek ki annak érdekében, hogy nőnek látszanak. Nem, azt tartom, az a pessing itt, amikor ő azt mutatja be, hogyha ő akar, akkor ő kimegy az utcára, és senki nem fogja megmondani, hogy ő meleg. Azt meg fogja mondani, hogy fekete, de azt, hogy meleg, az nem. De én most a nőférfi dologra gondoltam, hogy itt nem arról van szó, hogy ők hagyják, hogy annak nézzék őket, aminek szeretnék mások, és ők pedig beleegyeznek, mint egy hallgatólagosan. Itt arról van szó, hogy nagyon erős aktivitást fejtenek ki annak érdekében, ezért mondom, hogy ez kifejezetten az átkelés című dolog az, vagy már fordításként ezt a horvát kata használta, az jobban leírja ezt, mert nem hagyásról, egy passzív engedésről, hogy jó van, ennek akartok nézni, aminek akartok, akkor nézzetek annak, hanem arról van szó, hogy én annak akarom láttatni magam, ami egyébként, hogy mondják, ahogy nem születtem, de szeretném így láttatni magam. Amit most mondok, ne hogy félreértsétek, nincs benne semmiféle kritika, hanem csak annyi, hogy itt valami, a passing valójában tényleg egy aktivitást, egy test át, tehát testmódosítással jár, és nem hat. Azzal, hogy egyáltalán nem feltétlenül. De itt ezekben az esetekben erőteljesen az volt, tehát ahogy ezek az emberek, tudod, például, ahogy készítette magát a De az csak szereplő. A dragnek egy nagyon speciális esete, szerintem a dragnek a tipikus esete az nem egy passing, tehát hogy én találkozom az utcán egy transvestitával, én nem azt hiszem, hogy egy nővel találkozom az este 92%-ában, hanem azt látom, hogy egy transvestitával találkozom, és jó, nyilván az is, tehát hogy ki mit ismer föl, az azért rengeteg minden elmúlik, tehát hogy mondjuk mit ismer, vagy mire figyel oda, de szerintem a dragnek egy sokkal tipikusabb esete az a teatralitás, és egy nagyon speciális, ritkább esete ez a fajta passing, és az megint szerintem sokkal kevésbé a drag szubkultúrára jellemző, hanem inkább a transzexuális, tehát az sokkal, hogy sokkal nagyobb érték az, hogyha valaki hogyan úgy tudja performálni a másik nemet, hogy nem teátrálisan, hanem természetesen. Hogy real, igen. Tehát, bár ez tök érdekes, hogy a real az itt is megint, de ennek tükrében, amit most mondasz, kétféle realről beszélni. Van a transzexuális például, ahol odáig elmennek, hogy mondjuk a testüket tényleg átformálják annak érdekében, de hogy azt mondod, hogy a nagy többségben a transzvesztita kultúra értékrendjében a teatralitás az sokkal többet jelent, mégpedig az a kicsit átlátszó teatralitás, tehát hogy... Ami ne, látszik. Hogy látszik, hogy egy alakított dologról, mert mindig meg kell jelenni egy kis különbségnek, hogy mihez képest lett valami az ember. Akkor vagy igazán tehetséges, hogyha egy kicsit látszik, hogy miből lettél az, ami. Hogyha egyáltalán nem látszik, akkor nincs a dolognak színházi értéke. Nem? Tehát, hogy ha jól értem, amit mondasz, hogy a transzvesztita kultúra igazából azon múlik, például ugye... Én nem akarok általánosítani, mert az sem egy egységes dolog. Jó. Tehát, hogy én csak azt gondolom, hogy a dragnek az egy viszonylag speciális esete, ami itt tulajdonképpen nem is annyira jelenik meg a filmen. Tehát, hogy amikor ő a nagyvilágban nőként közlekedik, és azt ő neki elfogadja. Tehát, hogy nem az, hogy most akkor nem kell őt bántani azért, mert ezt a szerepet választja, hanem fogalmuk sincs arról, hogy ő nem egy nő, hanem csak felvette ezt a szerepet. Tehát hogy ebbe a filmben ez szinte egyáltalán nem is jelenik meg. Nem is, hát az egyetlen. Igen, de még ott is van benne a rögtön, hogy csak az a hang, tehát hogy állandóan, hogy mindig azért kilóg a lóláb egy kicsit, de, és ezt nem is tragikusan fogják, hogy ugye viccelnek, tehát... Úgyhogy nem, én csak azt mondom, hogy szerintem a passing, tehát nem feltétlenül az, hogy szándék nélküli, de ott sokkal inkább arról van szó, hogy,
hogy láthatatlanná válik a performance. Tehát, hogy az annak a titka, aki ezt tökéletesen tudja. De ugyanúgy lehet, ez mindenfélére lehet használni ezt a kifejezést. Tehát, hogy mondjuk én anyanyelvű beszélőként el tudom adni magam, az is passing. Tehát, hogy nem mondja meg rólam senki, hogy nem született angol vagyok, mondjuk. Tehát, hogy ez nem az identitáshoz kapcsolódik feltétlenül, vagy valami ilyen nem normatív dologhoz, hanem a pász ez az egyszerűen azt jelenti, hogy nem lehet megállapítani, hogy nem valami, bármi. Úgyhogy ez nekem nagyon túl dramatizálja, ez a folyamhagyás, meg egy kicsit olyan irreverzibilis tűnik ez a kifejezés. Általában ennek kontextusában találkozunk a passzinggel. Tehát, hogy amit úgy értem, hogy most miért általánosítottam, én ezzel kapcsolatban olvastam. Uh-huh. Tehát, hogy ott múlik nagyon sok minden azon, hogy az ember ezt jól meg tudja csinálni. Hát tehát mondjuk Philip Roth, tudjátok, a Szégyenfolt című regény, tehát, hogy meg egy csomó minden van, ahol az embernek az élete múlik azon, meg a karrierje, hogy el tudja, és mondjuk részviszonyok, most azért mondtam direkt angolul, mert ugye a faj az teljesen félrevezető magyarban, tehát ilyen rész meg etnikai viszonyok között ilyenen nagyon sok mondjuk, hogy valaki jól meg tudja csinálni. Hogy most kiderül, hogy nem vagyok anyanyelvű angol, akkor jó, de hát, hogy kinek mi a fontos, tehát, hogy most kiderül-e, hogy vidéki vagyok, kiderül-e, hogy erdélyi vagyok, kiderül-e, hogy akármi pontosan vagyok, és akarom-e abban a szituációban, hogy kiderüljön, vagy inkább azt a benyomást kelteném szívesebben, hogy valami más vagyok, tehát ez az, hogy most mi az, ahol ennek nagy a tétje, hát nyilván mindenkinek más, különböző helyzetek, nem, tehát vagy tehát mindenféle stigmatizáció, hogy nekem volt egy ilyen betegségem, vagy tehát végül is ezer dolog lehet. De persze nyilván ennek a szakirodalma azért alapvetően ezek a ilyen rassz kérdések Amerikában, ahol ezt gondolkoztam. Mi a nehezebb most Amerikában is, vagy Magyarországban is, faji kisebbségbe tartozni, vagy melegnek lenni, vagy transzexuálisnak lenni? Hogy Amerikában és Magyarországon mi a kételje? Szorosítva a kettőt, hogy hol melyik nehezebb? Hát mondjuk, tehát Magyarországon alapvetően, amikor azt mondjuk, hogy faji kisebbségbe tartozni, akkor alapvetően azért arról beszélünk, hogy romának lenni. Tehát hogy ez egy nagyon egyértelmű dolog. És Amerikában meg egy nagyon összetett valami, tehát hogy nagyon, nagyon sokféle ilyen csoport van, azoknak az egymáshoz viszonyított hierarchiái, azzal kapcsolatos viták, hogy kinek milyen típusú elnyomásban volt része, és az mennyire nehezíti meg a csoporthoz tartozóknak az életét ma, vagy tehát, hogy mennyi ennek a hatása mára, és ebben irtózatos nagy regionális különbségek vannak, tehát teljesen más mondjuk valamelyik ázsiai csoporthoz tartozni a nyugati parton, és más mondjuk, nem tudom, az ország közepén, az Indiánában, vagy, tehát hogy ezek ilyen iszonyatosan összetett problémák, és erre így nem lehet, szerintem az amerikai kontextusban nem lehet egy olyan választ adni, hogy ez nehezebb, meg az nehezebb. Tehát például iszonyatos számok vannak arról, ugye ez nekem, erről nem beszéltünk, de hát ugye van ez a furcsa, megint, hogy most komolyan vegyük, vagy ne vegyük komolyan, ez a furcsa ilyen matriarchátus, ami ebben a filmben előáll, ezekkel az anyákkal, meg lányokkal, meg ilyesmi, hogy most ez megint egy ilyen kisajátítás, paródia, vagy pedig ezt teljesen komolyan kell venni, mint egy ilyen más fajta berendezkedés, de hát ugye ennek van egy olyan háttere, hogy nem csak arról van szó, hogy itt van ez a
drag szubkultúra, és akkor ők azt mondják, hogy anyák, hanem hogy az amerikai, afroamerikai társadalom az a valóságban is egy hihetetlenül apátlan társadalom, mert hogy a fiatal, felnőtt, fekete férfiaknak valami irtózatos százalék a börtönben van viszonylag sokat élete során, tehát eleve Amerika lakosság arányához képest a világban a legkirívóan, legtöbbet bebörtönző társadalom, és abban irtózatosan felül vannak reprezentálva a fekete férfiak. Tehát mondjuk egy fekete férfinak Amerikában a statisztika esélye arra, hogy élete során börtönbe kerüljön, az a sokszorosa bármilyen más csoportnak. Tehát, hogyha most így nézem, akkor hát igen, fekete férfinak lenni Amerikában az nem egy olyan jó esély esetleg, mint mondjuk melegnek, de azért ez attól függ, hogy hol. Tehát ugye egész más egy New Yorkban, vagy egy olyan államban melegnek lenni Amerikában is, ahol a jogi szabályozás az teljesen liberalizált, és mondjuk egy ilyen, tudom én, egy vidéki, kisebb helyen, ahol alapvetően nagyon konzervatív nagy a szegénység, és alapvetően elég konzervatívak az emberek, és ilyen fundamentalista egyházak köré szerveződik a társadalmi élet, ott meg nem egy havaj. Tehát azt nem lehet összehasonlítani New York-ot, tehát szerintem erre nem lehet válaszolni, és ez azért valamilyen mértékig Magyarországon is igaz, hogy ilyen sok vita van arról, hogy egymás ellen kijátszák ezeket a kisebbségeket, volt valamilyen ilyen manifesztó, nem olyan régen, amivel én amúgy nem értek egyet, tehát hogy a melegnek az emberi jogi képviselete azt tulajdonképpen kifogja a szelet a szegénységgel való foglalkozás, meg a romákkal való foglalkozás vitorlájából. Tehát, hogy ezek ilyen nulla összegű játszmák lennének, meg csak a, nem tudom, teljes világforradalom elfogadható alternatíva és a részlépések nem annyira. De erre szerintem nagyon nehéz válaszolni. Tehát én alapvetően azt mondanám, hogy valószínűleg sokkal-sokkal több roma indul sokkal rosszabb esélyekkel ma Magyarországon, és egy sokkal nehezebben megoldható probléma, mint a meleg elfogadása, vagy ennek a jogi liberalizálása, vagy ilyesmi. Tehát az akár, hogyha mondjuk bizonyos dolgok nem következtek volna be az elmúlt időszakban, az akár már majdnem meg is oldódhatott volna, hogy nem borzasztó közel került ahhoz, hogy megoldódjon, és egy eléggé ilyen szempontból egy elég folyamatos ilyen tolerancia növekedés volt, amit mondtam is, ami megváltozott, de az a probléma halmaz, ami azzal függ össze, hogy a romáknak milyen százaléka élmény szegénységben, hogy az oktatáshoz hogy férnek hozzá, stb. Az szerintem bőven meghaladja ennek a másiknak a nehézségét, és sokkal több. Tehát szerintem ilyen szempontból Magyarországon sokkal drasztikusabb a különbség. Az nem azt jelenti, hogy a másik problémával nem kell foglalkozni, vagy az mondjuk morális, vagy jogi, vagy egyéb szempontból elfogadható, csak szerintem arányaiban valószínűleg többen vannak szerintem a magyarországi melegek között, akik valamilyen módon menedzser lehetővé tudják tenni az életüket egy nagyon rossz közegben, mint ahányan ezt a romák között meg tudják tenni. Nagyjából ez szerintem a különbség. Ismersz egyébként, Kati, ilyen filmet roma kontextusban, magyarországi kontextusban, mint a Felszínből. Nekem rémlik, hogy még évekkel ezelőtt volt itt a roma képnyelvében egy film, csak nem emlékszem a címére, ami egy dokumentumfilm volt, és két főszereplőt követett, ahogy sminkelnők beszélgetnek, ugratják egymást, és nem... Én nem láttam, én nem is. Én láttam, viszont a címére sem most nem emlékszem, de hogy, bocsánat, ez most elég halvány hozzászólás volt, nem sok tényen örök közöltem, de hogy tulajdonképpen mégis büszkék lehetünk, hogy ismerünk egy
én is meg itt láttam valószínűleg egy dokumentumfilmet, ami megpróbálta ezt bemutatni, hogy hogyan működik egy ilyen párnak az élete Budapesten. És mondjuk az nem a drag-bálokról szólt, hanem az átfestésről, sminkelésről, egymás ugratásáról, tehát egy ilyen hétköznapi jelenet volt sokkal. Ehhez nekem lenne egy hozzászólás, mert személyes élmény, hogy én találkoztam a Blahasörözőbe roma transvestita nőkkel, és egy nagyon furcsa élmény volt, mert éppen akkor ment a, vagy nem tudom, akkor már ismert volt ez a, csak, hogy van, ez a filmből ez a száma, micsoda nő ez a férfi, és arra azt énekelték. és aztán kikezdtek velem, szóval egy nagyon furcsa volt ez az egész, de abban a szituációban, abban a romos kocsmában így ezeket a lányokat látni, érdekes volt. De szóval vannak, igen, tuti. Tehát a szubkultúra létezik? Létezik, tuti. Ahogy most egyébként, hogy mondják, így optimista módon, vagy emancipatív módon, nem is szubkultúrának neveznek, hogy ne legyen benne ez a, hanem inkább színtérnek, de szerintem lehet, hogy Magyarországon még. Hát ezt ők nevezhetik nem szubkultúrának, de azért viszonylag rapid módon haladunk a sok mindennek a szubkultúrára válása felé. Ha nem lenne több kérdés vagy észrevétel, akkor én megköszönném Orbán Katalin tanárnőnek, hogy eljött ma és válaszolt a kérdéseinkre, és lezárnám a mai estét. Köszönöm.